Anyus, én zugoraórán voltam. Ne is mondjam, ugye, hogy a Blair néni kéri, hogyha lehetne a pénz. Ne is mondd, fiam! Mi kell a boldogsághoz? Pénz? Kérdezi az egyik eladó sorban lévő lánya színpadon. A teljesen elszegényedett magyar család egyetlen reménye a Kanadában élő nagybácsi vagyona, ami kihúzhatja őket az adósságból. Persze, hogy a nagybácsi hazatér, és kiderül, semmije sincs. A Dollárpapa című előadást nagy sikerrel játszották a Móricz Zsigmond Színházban, a darabot meghívták a Thália Színházba is. Az évadban összesen 437 előadása volt a nyíregyházi színészeknek, ez országos viszonylatban is kiemelkedő. A teátrum számos további eredménnyel büszkélkedhet. Bérleteseknél tudok egy olyan számot mondani, ami nagyon jelentős az elmúlt évekhez képest. A felnőtt bérleteseink száma 234 fővel emelkedett meg, illetve a éves bruttó bevétel majdnem 10 millió forinttal nőtt, ami nagyon jelentős szám. A társulat évadzáró ülésén elismerésekkel díjazták a legjobban teljesítő színészeket. A nézők körében Horváth Sebestyén Sándor volt a legnépszerűbb. Horváth László Attila a Nyíregyházi Önkormányzat Nívó díját vette át, majd megkapta színésztársai szavazata alapján a Móricz díjat is. Ez utóbbi elismerésben nem először részesült a kollégái körében is nagy népszerűségnek örvendő színművész. Amikor az első gyűrűt megkaptam, hát az egy fordulópont volt, az nagyobb fordulópont, mint a Jászai díj. Valóban. De nagyon örülök a Városi Nívó díjnak is. Most már inkább olyan, hogy nagyon örülök, és hogy inkább megnyugtat. Megnyugtat, hogy nem csatangoltam el valamilyen olyan utakra, amik félre visznek a morálisan egyáltalán. A színház örökös tagja lett Tasnádi Csaba, aki 16 éven keresztül vezette a teátrumot, jelenleg rendezőként dolgozik a színházban. A váltást megélni az egy kicsit nehéz volt, ugye, beáll egy bizonyos automatizmus, az ember szokások rabjává is válhat. Nagyon jókor jött, mert még vagyok annyira erőm teljében, ha úgy tetszik, hogy kipróbálhatok mást is. Az évadzárón Nyíregyháza polgármestere elmondta, a júniusi közgyűlésen kiírják a színház igazgatói posztjára a pályázatot. Előre láthatóan októberben már új vezetője lesz a teátrumnak. A munka azonban mindeközben is folyamatos, már azt is tudják, milyen darabokat játszanak majd a következő évadban. A tervek szerint láthatja majd a közönség a Függöny fel című vígjátékot, amely a Vidor Fesztiválon néhány évvel ezelőtt hatalmas sikert aratott. Műsorra tűzik továbbá a Popfesztivált Tasnádi Csaba rendezésében, és a Hello Dollyt Horváth Margit főszereplésével.